Sziasztok gyerekek! Ne rémüljetek meg, hogy változott a helyszín, csak újítottam egy kicsit, mert olyan ködös, szmogos időjárás van itt, hogy rosszak a fényviszonyok, és hogyha a szokott helyemen ülök, akkor nem jó a felvétel, és a kép minősége lerontja a mondani valót is. És hát bizony egy komoly mondani valóm van nektek, mert arra döbbentem rá, miközben kint a konyhában dagasztottam a kenyeret nagy lendülettel, hogy milyen paradox az ember, és mennyire oktalan, hogy a számára legfontosabbat becsüli a legkevésbé, gyerekek. Hát ez logikus, hát minél fontosabb nekem valami, annál jobban kell rá vigyáznom, becsülnöm, csiszolgatnom, fényezgetnem, és minél lényegtelenebb, annál inkább mellőzhetem, és azt mondom, hogy ez nem érdekel. És mégis az ember a lehető, a számára a legfontosabbat, a létezéséhez legfontosabbat a leginkább semmibe veszi. Nézzétek meg, ugye, mi a legfontosabb az embernek? Először is a táplálék. Ugye ételeket kell magunkhoz venni, de az ember táplálék nélkül 70 napig, zokszó nélkül kívül 40 napot végig lehet böjtölni, ugye Jézus 40 napot volt a pusztában, az indiai jogik föl se vesznek tanítványt anélkül, hogy nem csinálta volna a 40 napos böjtöt. Az IRA börtönben lévő szabadságharcosai, akik ugye az ő függetlenségükért harcoltak, és égségsztrájkot folytattak, általában 72-76. napon haltak meg, ezt már fiatal sráckoromban mindig a hírekben figyeltem, hogy 72 nap után haltak meg. Tehát 72 napig kibírja az ember táplálék nélkül. Víz nélkül 2-3 napig bírja ki az ember, az már jóval szűkebb keresztmetszet, és utána sajnos kiszárad, és hát fölborul a szervezet egyensúlya. És akkor ott a levegő, hát az 1 perc, gyerekek, hát voltunk a szerelmemben nyáron a Balatonon, és ott villogni akartam előtte, és lebuktam a víz alá egy kicsit, és nem is tudom, már 72 másodpercet bírtam egyszer, és ez egy hatalmas net teljesítmény volt. Bizonyos gyöngyhalászok kibírják, hogy le tudnak menni 2 percig, vagy 2,5 percig, vagy 3 percig, de ugye a legrövidebb ideig tudunk meglenni a levegő nélkül, tehát ez a legfontosabb számunkra a fizikai létben maradáshoz, és mégis a levegőt tiszteljük a legkevésbé, a környezetszennyezés, ugye az ételékkel törődünk, hogy ne vegyünk mérgezettet magunkhoz, a vizet is ugye a tisztaság, meg nem tudom, az ALTS vizsgálja, és a levegőt azt ugye pár szegény ilyen meteorológus, meg nem tudom én, ilyen környezetvédelmi, szakállas, szemüveges, tűzben égő szemű, lelkes ember foglalkozik vele, de igazából az autók, a kipufogógáz, stb. Azzal törődünk a legkevésbé, azt tartjuk a legkevésbé fontosnak, és a nyelvünk is nagyon erről árulkodik, mert hogyha semmibe veszünk valamit, vagy valakit, és nem törődünk vele, akkor azt mondjuk, hogy levegőnek nézzük. Na most gyerekek, még végigmentem egy fokozaton, ugye a táplálék, a folyadék és a levegő, de ellenben a leges-leges legfontosabbal is nagyon sajnos így vagyunk, a Jóistennel. Mert a Jóisten a csúcsok csúcsa, ő nélkül egy másodpercet, egy 1000 másodpercet sem létezhetnénk, mert ő maga tart létben minket, minden egyes szívdobbanásunk, minden egyes levegő vételünk is tőle függ, és vele törődünk a legkevesebbet. Egy napot kért ugye az Ószövetségben, hogy egy napot törődjünk vele, és akkor tegyük félre a munkát, és ne aznap menjünk a boltba bevásárolni. Sajnos én is előfordult már, hogy ugye vasárnap mentem bevásárolni, és nem a teljes napot szenteltem neki, de elképesztő,
hogy annak ellenére, hogy most ugye a vízöntő világkorszakot, a szellemi megújulásnak az időszakát éljük, hogy milyen keveset foglalkozunk vele, és mennyire nem együtt lélegzünk vele, nincs nála minden gondolatunk, nem vele beszélünk meg mindent, hanem hát nagyon mellőzzük, és ezzel magunknak tesszük a legnagyobb kárt, nem másnak. Volt egy gurú, aki a tanítványát lesétált egy ilyen folyó vagy patak mellé, és akkor leültek, ott egy kicsit belementek a vízbe, és megfogta, és puff, lenyomta a víz alá, és a szegény az nem tudta, hogy miféle új beavatás ez. Meg akarja folytani a guru, és jó sokáig letartott a szegény, az már, mikor már buborékolt, meg már rémülten előjött, és ugye szívta magába a levegőt, és azt mondta neki a guru, na így kellene vágyakoznod Isten után. Sziasztok gyerekek! Hello.